Na, sziasztok gyerekek, én Lakatos Filip vagyok, ez egy újabb Minecraft videó. Kezdjük. Generálunk egy világot. Így. Generálunk szépen. Normal, cheat. Ezt be legyen kapcsolva. Így, jó, normál, easy menjen egy normál, jó, mindegy, kezdjük. Igen, mostanában már tudom, gyerekek, nem töltöttem videót. Majd én is csinálok ilyen háborúra EU kihívást, mint a tesóm Anikó. De én is csinálok, csak basszus tablettem van, az nincs előkamerám. No. Vajon tudunk cheatelni? Igen, tudunk cheatelni, oké. Jó. Oké. Tudjam én hányadik, tudja a faszom hányadik rész ez, bazd meg már. Annyira össze vagyok keveredve dolgok. Kettőben az egy videó lesz, inkább nem tudom, szerintem nem. Érdekel, mindegy, adjuk, jó van. Így. Crafting fa. Craftolunk egy jó nagy pöcst, egy jó nagy pinát, csákánypina, és egy jó baltasegget, vagy baltafasz, legyen baltafasz. Azért még egy crafting table, biztonság. Így egy nagy baltafasz. Fürdünk egyet a koszos vízben mindjárt. Gyerünk ma. Múltkor a Survivorben egy villager falura találtam. Na mondom, azt a jó büdös picsa. Nagyon nagy szerencsém van. Megyünk, futkosunk, mint egy buzirudi. Láva. Azt hittem láva, de nem láva. Megesik az ilyen? Tévedik sokszor az ember. Csinálunk költucokat. Ezt idővel majd házat is. Azért meg gyerekek, próbáljunk, ha már egyszer tudunk cheatelni, akkor próbáljunk egy cheatet. Time mi az? Nem jól írtam be. Miért beszélsz hangosabban? Hoppá, szünetet nem szabad hagyni. Az meg. Time. A basszom jó szájba. Bájmisát. Miket. Aha, működik, oké. Abba az a baj, hogy a bíró és a győztes is ugyanaz, tehát érvénytelen az egész. A bíró, aki eldönteni azt, hogy te esetleg győztes lehet, az ugyanaz a személy, mint a verseny. Még, jó, remek. Festelen. Csináljunk reggelt. Nem szeretem az éjszaka. Time. Menjen egy. Menjen egy 20-as.
Kurva anyját. Tudjátok mit? Teleport, az milyen? No, vajon miért? Nem jól írtam be. Ezt lehet koordinátát kell megadni. Én nem tudom. Tudja faszom. Oppa. Mindig rohadt fasz buzirudi perjelet kihagyom. Tíme. Sát. Még valamit kihagytam. Igen. No. Hagyjunk már bék. Mi a faszom? Nehi. Nem, ez a te értékrended, apuka. Ne helyezzé. Apukám, ez Kurva a te anyád. értékrendedbe belefér, az ennyi. Kurva anyád, basszad meg szájba. Maj. Nehéz életnek nézünk elébe. Tudod, mit mondok neked? A lelkiismereted dolgozik, és azért próbál, Ó, gyerekek. Mostanában eléggé lehangolt vagyok. Mindig jön a öntudatom, az meg, hogy nem kéne a gyerekeknek videót csinálni. Majd gondolom magamban, majd ráér. Az meg nem ér rá, mert vártok. Na jó, hát gyerekek, akkor most mindenünk van. Kaját kell szerezzünk. Tehenecske. befolyásolható, egy ostoba, egy nulla értékrendű ember vagy. Én azt nem mondtam. De én ilyet nem mondom. 2 bőr, 2 hús, jönkövér voltál, te fasz. Ostoba. Muszáj a szén, hogy jó feldugjuk magunknak. Ugye, Mohe? Zsibigule. Régi szöveg, régi monda, régi nóta, régi vers. Tudja, ott mekkora nagy a jó megbaszott kurva édes anyjukat. Ezt nem hiszem el. A jó szájba baszott kurva geci. Biztos, hogy túlélem már. Megyek, kirabolom őket, bazd meg. Agyonütöm őket 1-től 1-ig. Szépen. Ezt megmondom nekik a igazon. Na, de figyeljetek, bazd meg. Nekem ti csak azért kelletek, hogy mi kiütsem belőletek a szuszt, és adjuk egy kis gyémántot. Na. Mit tudok veled üzletelni? Nincs emeráldom. Akkor erőszakkal veszek. Gyere vissza. Gyere vissza. Mondom, gyűjt jössz. Gyere vissza. Köcsögeci. Nincs nálad gyémánt, te fasz. Feldugtad a feleségednek. Kurva anyátokat. Azt. Akkor leszedem a terméseteket. Basszódjatok szájba. 1-től 1-ig. Egy rohadt termés nem hagyok nektek. Basszolok jó titeket, szálljon. A kurva anyádat. Tudtam, az én retken volt a geci száj. Ide jössz, hol vagy? Nálad mi van?
Kenyér. Na mindegy. Mi ez, pató? Nem, malom. A jó büdös kurva anyjukat. Kurva anyátokat. Ideges is vagyok, bazd meg. Egybe akarok a PSM-hez CD-t venni. Azt bazd meg. Veszem jó van a CD-t, megveszem a Mortal Kombatot. Teszem be. Tudja a faszom mit írt ki az eszköz, vagy ilyesmi, nem kompatibilis. Jó, veszem ki a CD-t, nézem meg. Az nem PS volt ráírva, PC. Mondom, a jó büdös kurva szájba baszott buzi élet. Ezt azóta kész vagyok. Visszamegyek nagyba, kérem cseréljék vissza. Nem cserélik vissza. Jó van. Honnan cseréljetek vissza? Ebbe a boltba se veszek semmit többet. Vajon itt mi van? Ezért érdemes menni. Legalább egy kis már védelmünk is van akkor. Mi a faszom? Milyen mély ez a fasz? Ez vízre épített velencei faszfalu. Azt tudnám, hogy ez mire jó az a retek. Is meg lehet tenni, mert még nem ettem ilyet azért. Azt meg mindjárt cheatelek egyet, azt a villagerökből zombi villager lesz. Éjszakát csinálok, ugye előjönnek a zombik, azt megszophatjátok. Tényleg napközben a zombik hol vannak? Tudja valaki? Ha valaki tudja, írja le kommentbe. Oké, ezt is kinyírtam. Azt meg. Itt is van krumpliuk, nincs vagy répájuk. Csak ilyen baszott retek, meg ilyen köcsög dinnye mag. Mindjárt felgyújtom ezt a falut. És már komolyan mondom. Nem is tudom, mostanában szerintem azért nem survivorozok. Ugye kreatívozok, aztán ágyukat fejlesztek ki. Újfajta ágyukat, újfajta redstone ágyukat, nem az egyszerűeket. Csapdákat. Szóval mostanában hát így redstone-nal foglalkozok. Tudjátok, hogy értem. Mostanában így redstone-nal foglalkozok. Szívem nincs itt hagyni ezt a falut, az meg, de közben mennem is kell, nem lakhatok itt, ágyuk sincsen. Meg nem is az ágy, mit csinálnák itt? De nincs szívem itt hagyni, bazd meg, mert azzal a tudattal, és ha van valami még, amit esetleg elfelejtettem. Azért ez meg mi akart lenni? Egy fal? Mindjárt felgyújtom. Várjunk, nem ott voltam én? Nem onnan indultam én ki? Ezt a crafting table-t kitette ide? Én nem rakat, de ja, emlékszek, ezzel csináltam a kőcuccokat. Hogy milyen nagy dolgos vagyok. Anyátok. Meg... Csináljak egy ágyút. Felrobbantsam az egyik házukat. Akkor ezt felrobbantom őket. Csak nincs redstone-om. Mindegy, felrobbantom őket. Azt egy gondol kevesebb.
facucokat nem dobom el, mert jó lesz, hogy elégessem őt. Legyen 70 000. Az ma 700. Az ma éjszaka? Ma megint kihagytam a fasz pert. Jetet írok. Timeshot. Tetsz, mint a pokol. De fasz. Hagyjad békén. Anyát, hagyjad. Ég, mint a pokol tüze. Úgy. Megmentettem a fasz irádat. A buzi. Köszönhetnénk. Szopjátok. Ez vajon mi? Nem értem, miért kell ez a perjel. Sőt. No. Jó lesz, hogyha kicsit többet Minecraftozok. Tényleg PS-hez is meg kéne vegyem majd a CD-t. De nulla, nem maradok én Survivorban, hogy mindjárt hogy szívek. Kurva nyert, fasz. Na, csinálunk egy resztonágyút. De féljetek gyerekek, ne vegyétek csalászni, nem csalok. Mindjárt egy perc alatt visszaváltok. Nem kell hozzá, na meg ugye TNT, 10, 4. Három, 4, 5, 6, 8. Ez mi volt? Ez a hirtelen hallottad? Ó, te vagy az. Kurva anyán, megöllek. Nagyon mit van? Egy nagy szopató faszod, ugye? Te keci száj. Majd az jó Survivorbe. Azt resztonáljuk. Egy dolgot kihagytam. Azt adjon szájba. Break. Közben a tesómot lenyomjuk, hogy egy oda neki a tabot, de bazd meg, nem adom oda. Egy az, a PS-től elment a kedvem, 2, videót csinálok, 3, agyonverem. Az meg vizet, meg ízét, hát basszus gyerekek, ma nem tudom mi van velem, máskor ilyen aktívabb vagyok, jobban mozgó. Talán fáradt vagyok, lehet. Nem tudom. Nem tudom, gyerekek, mi van velem. Nagyon fáradt vagyok. Köcsök száj anyátokat. A jó ügyes villager anyátokat, amelyek kiszoptatott titeket.
Utálom őket. Nem vagyok rasszista, de bassz meg, ezek olyan idegesítőleg. Ez meg felpasszol az égbe. Hát jó. Hát akkor most resztona hagyozunk. Ezt eldobjuk, hogy ne csaljuk. A resztona az maradhat. Gombot azt tudok anélkül is csinálni. Gyémántkart maradhat. Ez minek nekem? Nullát írtam, nem? Ez game mode. Na mindegy. Csúszok majd vannak. Szóval gyere ide. Na hozzá. Idegesítő fasz. Másodszorra megyek be a vízbe, egyelőre még nem akarok fürödni. Mármint a játékban, nem igaziból. Az felbassza jó magasba. Mivel nem vihetem magammal, és ne fájjon a szívem. Ja. Kurva anyát, te kell lesz az ágy miatt. Na meg a hús miatt. Az obszidián basszus. Miért nem szóltatok, hogy az obszidiánt ne hagyjam ott. Paci, kell lesz a bőr miatt. Ezt mondtam a bőrt. Itt dögültök meg, nem zombi által fogtok meghalni, hanem az én kezem által. Köcsögök. Pusztuljatok el. Egy az, hogy bazd meg nem akarom itt hagyni ezt a falut, mert tudom, hogy valahol alattam van az end. Csak örökké fogom bányászni, bazd meg. Örökké fogom azt bányázni. Egyszerűen nem tudtam, hogy én még van itt valami. Éreztem, egyszerűen tudtam. Tudjátok, gyerekek, könyvek miatt hívjuk. Megbaszok kurva anyjukat. Hoztam ajándékot, én vagyok a télapó. Halált hoztam. Én vagyok a halálhozó. A gonosz télapó. Csak az a kérdés, hogy a faszba gyújtsam meg. Ott a gomb.
Most azért többre számítottam. Kiszopja. Jó, édes kurva. Aztán szopott ki. De én még ugyanúgy. Reston block. Ez létszükséglet. Ussunk körökre. Itt a halál és éjszaka jött. Viszont ott van az én halálom. Baszódja a szájba. Nem látom. Kurva baszott szájba anyádat. Engem nem öltél meg, csak magadat. Hányszor fogom még eljátszani ugyanezt a kört? Ti tudjátok, mert én nem tudom. Már ki vagyok idegileg. Az meg. Én csinálok annyit, de én annyit csinálok. Gombol, bazd meg. Akkor ott... Tudod mit? Lemegyek és lepihenek. Betörök. Dupla falas. Gondoltam. Mit bejáratok? Mindjárt megyek, megcsinálom nektek ezt a videót, megyek, azt herbizek egyet. Semmi értelme nem volt, feljöjjek. Nem tudom, mi a fasznak van őrtornyuk, ha egyiket se látom ott fönn. Így zombi nem tud bejönni, az a lényeg. Ha én még ugyanúgy várok rá, egy perc elég, és szívem robbá tetted. Vagy tudja mi, hogy van.
Mondtam az éjjel, jaj, de rossz ötletnek tűnik. Lehet, hogy megdöglök és elveszik mindenem. Mi a fasznak ez a reteg, ha nem tudom, lehet megeszem. De meg tudom enni. Bazd meg, lehet túlélem, de a páncél mi a fasznak, ha nem véd meg. Ajjajajajajajaj. Mindjárt szólna szétvágom ezt a falut, úgyhogy mindent, de előtte time shuttelek. Oh, time, shut, time shut and then die. Tiszta ideg vagyok, bazd meg. A PS-emhez PC-t vettem. Ekkora szíves még nem éltem. Na, mi történt az őrtoronnyal? Természetesen szétbaszódott. A rohadt büdös picsa, bazd meg. Elhúzok ebből a faluból, mit akarsz a faszkalap? Gyere, bunyózzunk, ha akar. Nem megyek ebben a faluból, de nem hagyok itt nyomot neki. Vagyis hát hagyok itt nyomot. Hát jó van, gyerekek, oké. Erről a videót ennyi. Fél órás. Ez volt fél órás. Bassz meg. Ez volt fél órás. Bassz meg. Basszam jó szájba. Az összes videómat. Csak az a szar, hogy 16 GB-os kártyám van, majd lehet 32-eset veszek inkább. Arra jobban tudok nektek videót csinálni. Jobban tudok dolgokat csinálni. Jó van, gyerekek, hát akkor erről a videóra ennyi jutott, ahogy én szoktam mondani. Nem tudom, aki fel van iratkozva, vagy aki lájkolva, aki lájkol, vagy néz, azt tudja, hogy ezt szoktam mondani. Na jó, gyerekek, kérlek, lájkoljatok engem. Nem esik nehezetekre megnyomni azt a rohadt nagy büdös francos gombot. Viszont a dislike-ot nehezetekre esik megnyomni. Remélem. Na gyerekek, akkor lájkoljatok. Iratkozzatok fel a csatornámra. Azelőtt a büdös szennyes gázhalakkal teli tengerrel vagy tóval, tudja még mi a faszommal, tudok tőletek. Sziasztok! Csákán sarkány!